Na most van hang. Szóval, üdv újra itt mindenkinek. És a héten rendhagyó streami időpontok lesznek, mert itt van vagyok szabadságon, és ez a szabadságot direkt azért vettem ki, hogy a Horizon Forbidden West-tel játsszak. Úgyhogy remélem minden nap 10-től lesz stream, most ugye egy kicsit késtem, mert hát a szomszédba fúrtak, tehát ha valami zajt hallottok, az nem innen jön, a szomszédunk nem tudom mi a francot csinál. Hát én nem tudom miért, de még nem tudtam este elaludni. Olyan ritkán történik ilyen, hogy teljesen el vagyok tőle szokva. Soha nem szokott lenni problémám az elalvással. Na de ezek után... Igen, és szerintem majd csütörtökön a délutáni streamet is megtartom. Mert ugye péntekig minden nap délelőtt is. És nem tudom, hogy ez elég lesz arra, hogy befejezzük a játékot, de valószínűleg nem. Úgyhogy ez van. De nézzük, hol jártunk. Jó, nem hiszem, visszamentünk a főbázisba. Ja, itt kiírja. Igen, és Gája fogott egy jelet, ami valószínűleg a Eleutia, aki ugye elveszett a funkciója volt. És itt volt ez a Zenith-es liba. Bazdmeg, azt nem... Miért nem láttam én ezt múltkor? De itt kerestem, hogy mit kell megvizsgálni, és nem láttam a lidé egyszerűen a csillogást. De, ezt olvastuk. Vissza akarnak szerezni ők is valamit, valószínűleg ugyanúgy Elutiát, mint mi. Mit kell még? Ja, azt az ágyút, amivel leszették az ég. Arra is van még valami? Ezek nem jelentek meg ennyire nyilvánvalóan, amikor legutóbb játszottam valami miatt. Ezek a szeramok. Fókusza is van, oké. Valaki figyelte távolból, hogy mit csinált, meg hogy működött a fegyver. Amit összeeszkáváltak. Weapon's still hot. I need to know how it worked. But I'll have to check on it once it's cooled off. Úgy nézett ki, mintha valami EMP-t vagy elektromos mezőt generált volna. Itt aludtak és itt várták, hogy jöjjenek. Tudták, hogy ide fognak jönni. Kérdés, hogy minket vártak, vagy... De én erre lennék kíváncsi, hogy minket vártak, vagy tudták, hogy a Zenith-esek fognak ide jönni. Második kicsi valószínűtlennek tűnik, de mégis... Na mindegy. All right, she who sees the unseen. What did you find out? This was a carefully planned attack. I found camping gear up there. The rebels must have been staking out this place for at least a few days. They were waiting for the Zeniths to show up, all so that they could test that weapon. The Zeniths have a personal shield that makes them invulnerable, but somehow the weapon got rid of it. The Oseram that was operating it was sending data on it somewhere else. It was probably just a prototype. Hát nekem el is úgy tűnik, hogy Silence van mögötte. Do a little trial run before breaking out the real thing. Well, I guess it's still a work in progress, if it blew up. She was searching for something she lost. Her drone had instructions to recover something called the asset. The asset? Is that the sub-function thing you said? Ja, bazen ered hamarabb összerakja, mint Aloy. Not sure. Come on, let's go talk to Val. Biztos, hogy azt. Kizárt, hogy nem azt.
Ők is azért jöttek, mi másért jöttek volna ide, ők is fogták a jelet. Aj, de akkor Silence küldte a jelet, és nincs is itt semmi. Simán előfordulhat az is, basszus. Hogy nem lesz itt semmi, és Silence küldte a jelet, hogy csapdát állítson a izéknek. Ez itt át és nézett le a lyukba eddig. That's a long way down. Something tunneled straight down into the mountain. Looks recent. Whatever it was, it must have been powerful. Az AVP-re emlékeztet a filmre, amikor jégbe vágtak lézerrel egy plazmával egy lyukat. But my guess is it's somewhere down there. All right, so we head down. Erend, stay here and stand watch. That Zenith isn't the only one of its kind. I don't want to be caught by surprise if the others show up. Contact us by focus if you see anything. Okay. Any trouble shows up, I'll call you. Let's go. Azért te mind a két hülye jön velünk. Így már oké, hogy csak egy. Bár nekem az is sok, de... És csak megáll, bazd meg. Ja, igen, ezt is próbáltam. A Razernek van egy olyan szoftvere, ami leállítja a háttérszolgáltatásokat, ha elindítok egy játékot. Most ezt megpróbáltam, és ugye leállítja a fölösleges háttérben futó programokat. De úgy látom, hogy se. Yeah, from the proving lab. So maybe they were after Eleuthia, found its hiding spot, so it sent the distress signal. Maybe. Vagy Silence küldte a jelet. Nézzük meg a beállításokon, lehet valamit. Mert szerintem, igen, ezt meg akartam nézni. Basszus. Olyan néz, hogy valamit átállítottam. Méghozzá az SSL-át, ha jól emlékszem. Nincsen ilyen simítás. Az nem kell. Az a poén, hogy ez be volt kapcsolva, és pont az ellentétjét kéne csinálnia. Csökkentenie kéne a videókártya okozta késleléseket. Pont, hogy leakad az egész tőle. Az a poén, nem emlékszem, valamit tudom, hogy állítottam át. És szerintem akkor azt átállítottam, előtte teljesen jól ment a játék. Az első két stream alkalmájával. Valamit állítottam a beállításokon, és azóta akad le. De mindjárt segít nekünk a Windows-os fasság. És nem tudok közben játszani, mert... jöcsém. Na mindegy. Megnézzük. Hát ha... Most már tökön ki van, mert előtte... Tudom, hogy miért hozzányúltam, teljesen jól ment a játék. Nincs itt semmi. Fel tudott jönni az a hülye is, csodálom. Az elsimítás miatt volt kikapcsolva. Arra kell menni, tehát először a másik irányba nézünk el. Leesünk a picsába. De semmi nincs. Ő nem is jött le, megállt.
Hősjelekéket kutatunk. Semmit nem látok, sötét van, de mindegy. Looks like some kind of data center. I might be able to access the facility systems from that console. Az a meglepő, hogy egészen egyben van. Ez mi? I've never seen a transmitter like this before. Looks like it's self-destructed. Ez adta az SOS-t valószínűleg. De ez nem úgy néz ki, mintha ide való lenne, ez olyan, mintha valaki ide rakta volna és felrobbant. De túl fejletnek tűnik ahhoz, hogy Silence munkája legyen. Looks like a lot of data was beamcast from here recently. From that device nearby. So Aluthia's gone? If it was ever here, then probably. But then why were the Zeniths still searching for the asset? Let's keep looking around. Emiatt a hülye rádióadás miatt, Aloy, ennyire nem lehet naív. Tehát ezt a rádiót valaki ide rakta, hogy ide csalja a Zenith-eseket és kipróbálja a fegyvert, ennyi. Nincs itt semmi. Ha volt is itt valami, azt már elvitték, vagy küldték előtte. Én nem tudom, tehát ez túl fejlett cuccnak tűnik ahhoz, hogy ez egy Silence műve legyen. Ha csak nem lépett fél év alatt akkora szintet, hogy... So, exploring another far Zenith ruin. At least this one doesn't seem to have giant killer machines. For anything you can blow up. Legalábbis eddig. Mi lehet még lejjebb menni? Nem itt jöttünk be. Na mi volt itt, nézzük. No, Ciao meghalt. All this stuff. Wonder what they were doing here. Well, knowing far Zenith, Find anything that probably might tell us discovering what the amazing asset things. is? Nem, azt sem értem, hogy miért gondolják, hogy ez fal Zenith-es ez a hely. Az ajtó nem lóg bele. Jó. Nem tudom, miért gondolják, hogy ez fal Zenith, és miért akarnak innen bármit visszaszerezni. Osmantus. Ez is Osman... Micsoda? Implantátumokról beszélnek. Ja, igen, hát mondjuk Cyberpunkban is implantok is lesznek. Halok. A habáznál amúgy jó lesz visszatalálni. Azért megnézzük. Hol lett az a bió, ami mutatja, hogy merre van a küldetésünk? This place is huge. Some kind of storage room, maybe. Maybe the asset is in here somewhere. If it is, somehow the Zenith couldn't find it. Let's look around.
So, how is Erend taking all of this? Really? Well, Gaia, the Zeniths, the Focus, it's a lot. But when I caught up to him in the Daunt and said you needed our help, he dropped everything and turned around. Well, he's loyal. That's for Hát sure. ja, az biztos, hogy jönni fogunk a világ végére is. De mit mutatott itt a fókusz? Most komolyan csak egy szar kampó, ami le lehet mászni. Ott lesznek a túloldalt, amit néznünk kell, az biztos. Az a fal gyanús. Ez be fog szakadni. Tudja, átjön rajta valami. Lent nincs semmi. De ott is megállda. A control console. To access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? Well, let's find out. Annyi szart vettünk már fel. Tehát már megint az van, hogy annyi, mondjuk annyi, az abban jó. Tehát egy csomó olyan dolgot veszünk fel, amire nincs szükség. Meg még nem tudjuk használni, vagy mit tudom én. Csak leáll így is. De legalább annyi van jó, hogy ezeket elteszi hátra a készletdobozba, és nem cipeljük magunkkal, és nem telik meg az inventory. De hogy ezt mi a fasszal lehet kiiktatni, azt nem tudom. Kód megadás, jaj, jól kezdődik. Ha nem ezek okozzák, akkor én ezt visszakapcsolom, basszus. Tömeg minősége. Ezen a motion blur, basszus, skálával lehet állítani. Kód megadása. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. 236? Wasn't there a number in the distress signal? You're right. I should check the log. Igen, volt. Distress szignálva. Hogy a faszba tudom én azt megnézni? Ez lenne a stalker. Köszönöm, én értem, hogy magyar nyelven minden. De... rohadtul jó lenne, ha a neveket angolul hagynák.
Ó, itt is vannak. Ja, leakadt a játék, jó van. Bármit állítok, leakad a játék, nem tudom, hogy mi a fasz kéne állítani még rajta. Ez a slusz poén, ilyenkor ránézek. Látszik, hogy a GPU ledroppol nullára a faszba. Ez nem itt lesz, ez a gyűjthető. Mi volt? Ez volt? Nem. Itt van, melyik a funkció mit csinál. Karálja, bassza meg, hát... Mellékküldetés. Hogy? Most komolyan? Hogy találom meg azt? Úristen, ennyi felfüggesztett küldetés van. De mindent felfüggesztettem, olyan helyen vagyunk, ahonnan nem lehet sehova se átmenni. Visszhangok bölcsője az a küldetés neve, nem ezt akartam benyomni. Ez a visszajelzés. 237. Ki adjuk meg a 237-et? Szóval 236 darab van, tehát hogy lehet, hogy nek 237-es a száma? Containers in storage. Please. Amikor nem egytől kezdik a számolás, és így még olyan nincs bent. Figyelj, ezzel emberek vannak. Még egy Elizabeth? Aloy. It's you. Basszeg, ez már a harmadik. Like ice. Must have cut this from her head. But why? Milyen trón? Hello, Elizabeth. Ez Apologies, I Beta. don't know what else to call you. My name is Beta. I'm afraid I must be brief. I only have a few minutes before my keepers discover I'm missing, and I still need to remove this implant.
I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Farsiness. They are ruthless, and they have Eleuthia, Artemis, and Apollo now. Már megszerezték mind a hármat, At least I don't have úgy the Gaia kernel to merge them with. Gaia kellett, nem adta oda nekik. You must succeed. Oh, this was all for nothing. Good luck. And goodbye. So She's still alive. we need to get her back to... Oh shit, they can fly? Aloy! Aloy, can you hear me through this thing? What's going on, Erend? Two of those spectral things just fell out of the sky. One of them is heading down towards you. The other one's waiting up here. We're coming up. Stay in cover until I get there. You got it. Get her to cover in that room. Whatever happens, she stays with us. De le van... Nem le van hibernálva. I'll protect her. Nem kell hozzá, hogy spéci, medikal, akármi, hogy feltámasztjuk és egyben is maradjon. I can't let it get through to Varl and the clone. Ez kezd bonyolódni. Készülj a csatára. Oké, fel vagyok készülve. Here it comes! A sav ellen... Jó. Ez másfajta, mint az előző hely. Ugly one, aren't you? És úgyis nem fontos lenni, úgy beakadtam abba a falba. I should scan that thing. See if it has any weak spots. That thing's quick. Nem szarozik. Az orránál azt a csőrrészt le lehet szedni. De lebontja, kurva, ezért használ nanotechnológiát. És akkor nem használ valamit, simán lebontja. Jó szar helyre jöttem be, mert... Miért nem csúszott a földön? Nem futottam. Ja. Nem kiderül. Meghalunk.
Álló neked is. Mindjárt olvasom. Hogy tett az ünnep? Hát igazából nem mentünk nagyon sehova. Hát arra a savon kívül legyen, hogy semmi nem tűnik, hogy működni. Melyik az a... Ez a... ez én jó. There. Are you okay, Aloy? Meghalt, Yeah, basszom, I'm heading up meghalt. top. Stay down here with the clone for now. Got it. I'll follow once the coast is clear. És mi van egy? Oh. Nem locsoltam és tojásunk se volt itthon, úgyhogy nem. Nem tartottunk locsolkodást, az Isten verje meg még mindig. Meg kell néznem az első, nem is tudom, a harmadik streamnek a videóját, hogy a szart állítottam át. Az első két streamben teljesen tökéletesen futott a játék, utána meg átállítottam valamit, és azóta nem. Igen, ez még mindig. Nem tudom, mi a franc okozza, már több mindent kipróbáltam. Get back up top and deal with that other specter. I just hope Aaron stays in cover. Faszett nincs egészségügyi izém. És úgy marad. Az a poén, hogy van a játékban egy olyan funkció, ami kiküszöböli a játék laggolását a videókártya miatt. Ez. Tehát az Nvidia Reflex. Ja, CPU okoztak is, és jó, akkor ez fasság. CPU nem dolgozik, nem csinál semmit, tehát mitől késne. Igen. Igen, alkalm. Még kell kétszer kezdeni, hogy alkalmazom-e. Ezek után most elkezdem, hogy nézem, hogy egyáltalán úgy maradt, vagy nem. De hát ez így gagyi, bazd meg. Csak ez nem úgy látom a különbséget. Aloy! Aaron! Yeah, the Spectre's dug its heels in. It's got me pinned down. Hang tight. I'm almost there. Just hurry.
De még egy ilyen robotot kell kinyírni, 2 jött. Biztos, ami biztos alapon. És a Zenith-esek már megszerezték a Apollót, bazd meg. Azt csinálom. Aaron, I'm here. Watch out. That thing's shooting down the center. Stay put. I'll see what I can do. The second you need me, I'm there. Spectre's not budging from that spot. I might be able to sneak up on it if I stay out of its line of fire. It's got some kind of shield up. I need to sneak around behind it. It'll be a Pajzsa van. Várjál, akkor meg kell keresni, hogy mivel szedjük le a pajzsot. Impulzuságyú, plazma egység. weapon. That could help. Milyen heavy... Mi van? Miről beszélsz, Aloy? Shield's down. It's on the move. Mit magyarázol? Nem látlom. Aha. I could use it against the Spectre. Ah! Now this is a find. Persze, hogyha tudok vele egyet is lőni, akkor tudom használni a Spectre ellen, de nem lesz egyszerű. Ez mi volt? Let's see what I can do with this. Hát nem tudom még egyszer, mert tönkrement szerintem. Ugye már, gyógyulj. Leesett a gumi. Csinálsz, Aloy.
fuck? Nagyon-nagyon jó vagyok. Rohadt nanorobotjaival. Ez a fegyver nem tudok betűzni annyira amúgy, az a problémám. Neki kell segítség komolyan? Pálya vége. Állj le játék, így kell azt. Addig visszateszem a gumit a csorpadra. Hány sok hiányzik belőlem? Sok, nem sok. Távol úgy elsüppott, mint az atyaik. Na az a baj, hogy igen, ez így ha elindul, akkor egyből lőni fog. Most miért kell mutatni azt a darabot, ami leesett róla? Az most két Elizabeth lesz. Két Elizabeth klón. Ez hogy szakadt meg tőlük eleve? Look, I swear I'm not drunk, but right now I'm seeing double. Long story, but it'll have to wait. She needs a healer, but we need to get her back to the base immediately. Right. Yeah. Well, what do we Nem fagy meg abba a ruhával amúgy, na minden. You two go on ahead. I need to take another look at that weapon. Legyen végre plazma, please. If I can figure out how that thing works, maybe the Zeniths won't be so invincible after all. Ja, hogy a EMP fegyverre. Ah, fuck. Kurva nanorobotok. Az EMP fegyvert kell megnéznünk. Azt hittem a plazma fegyvert, amit a robot eldobott, de nem. Az EMP fegyvert nézzük meg. No. Azt jó szét hullott. Nem fémből van. Well, it's better than nothing. Ja, azt be lehet lerakni egy csúszliba, basszus. Hát tud csinálni egy olyan csúszlit. If we can replicate it, maybe we'll have a way to defeat the Zeniths. I should check on the clone too. Varl, where's our guest? We're in the maintenance corridor below the control room. Okay. Is your focus acting up again? It's fine. Erend, you okay? Huh? Oh, yeah. I mean, why wouldn't I be? Erend az ősember a technókorban. There's two of you now. At least you seem to be handling it okay. I wouldn't say that exactly, but I'm trying. So, you've met our new Tanakh friend. He's, quiet. I thought his people were supposed to be bloodthirsty maniacs. You shouldn't believe everything you hear.
Ez a hajtásos rész az érdekes, mert akárszor rámegyek, mindig mást kérdez. És még mindig ott a felkiáltója, hogy még mindig van más. Igen, tehát még mindig van más. Did you speak with Beta at all? She didn't really wake up till we brought her here. And when she did, I thought it'd be better if Zoe and Varl took care of her. Mi van, felébredt Beta? So Talana came by the base? Yeah, more like rushed through. I was hoping she'd stay for a drink at least. Only Carja I've ever met who's any fun. But it seemed like she had more pressing matters to attend to. A csaj már tovább is rohant. Végre, na, befejezte a pajtásokat. I saw Gaia added something to the archives about metal rods being used to harness lightning during storms. Guy reminded me of a cousin of mine. Thought he could trap lightning if he covered himself in stormbird plates. Went up the tallest mountain in the claim to prove it. It ended like a lot of Oseram things do. With a spark and a boom. Ez azért vicces. Aj nem! Ezt már hallottuk, úgyhogy kiskippelem. A kiképzésre akartam még mindig. I'm still figuring out how to read stuff on this thing. Those two lovebirds over there have been giving me a hand. But to be honest, all the little symbols, they give me a headache. But I'll get up to speed. I promise. Erősen kétlem, de benne kételkedek a leginkább, hogy ehhez a feladathoz felnő. Hogy képes lesz bármit is csinálni. Ez a csaj az nagyon belemerült, az nagyon... Aloy, you're back. Yeah, I'm just checking up on how everyone's doing. You mean after meeting someone who looks exactly like you, but isn't you, down in the basement? Guess this must be even stranger for you than it is for us, huh? Hát, és csak még rosszabb lesz. Varl said she may be able to help us in our mission, though. Maybe. De... Nem értem, de... Ja, amelyik nem sötét, azt még mind meg kell... Istenem. What else have you been up to? I've been studying Gaia's seedlings, the subfunctions. I wanted to understand why one of them would do what they did to Fa. Imagine my surprise when I looked into this Hephaestus and found out it helped create all machines, our land gods included. In a way, the Utaru owe Hephaestus our whole way of life, as well as our current troubles. That's why we have to make Gaia whole again. Hogy lehet menni nekik az Apollói? Már csak azt az egyet nem értem amúgy. Learn anything interesting lately? There's been much to read up on now that Ether has been reunited with Gaia. It's hard to imagine that machines like stormbirds once helped heal the skies. I used to be hát az összes gép ugye arra született, hogy a terraformálás mentsen és újra lakhatóvá tegyék a földet. Yeah. And if we can get Hephaestus back, she can get those stormbirds in line. Igen, tehát ha visszaszerezzük az összes darabját, akkor... May the land bloom in your steps. Remélhetőleg... Helyreáll a cucc, én nem is értem amúgy. We've gathered some supplies in that chest. Take what you need. Az igen, hallod? Jó, oké, köszi. Tehát először menjünk le, nézzük meg. Én kíváncsi vagyok, mi a fasz. Ez a béta hogy kerül, meg mi, meg... Hát kíváncsi vagyok. Aloy! Glad you made it back okay. She panicked after waking up and stumbled down here. I thought it best to wait for you. I'll talk to her. Hello? Mi volt? Hang van, de chat üzenetet nem látok. Hogy valaki YouTube-on írt már meg. It's Beta, right? My name's Aloy. What's wrong? Ja igen, hello! Nem tudom miért. Nem látom a chatben. Miért nem látom a chatben a YouTube-os üzeneteket? Mi a franc történik már megint? Menj a vágószünetbe, megpróbálom megoldani. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Ja, nem tetszik neki, hogy orvossá, mert minden nélkül ébresztették fel ugye a hibernálásból.
Do you have a focus to spare? It's primitive, but I can make it work. Yeah. Booting up. De ez vicces, 2 Elizabeth klón van. So, Aloy, I suppose you want information about you and the Zeniths? Yeah. Why are they here? What do they want? How did they get you? But let's start. Lassabban, most mászott ki a kapszulából. That seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all. Yes, for a few hundred years, but it didn't last. Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Okay, so the descendants of Far Zenith escaped a dying planet. És egy másik haldokló bolygóra mentek. Not their descendants. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't know? Mi mindig ők hibernálva voltak végig. What did they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments and technological implants. And you, does that mean that you're... I'm not like them. I was made. On the way to Earth. On the ship. I spent years studying in my training interface. Van egy ember, de ő Twitch-en néz. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. Nem, el akarják gondolom lopni Gáját, hogy azt a bolygót... Aha. Szóval valószínűleg a Zenith-esek el akarják lopni Gáját az összes szubfunkcióban mindennel együtt, hogy amit kinéztek maguknak, azt a bolygót terraformálják a Föld helyett. You said you were born on the way to Earth. In an artificial womb, I'm guessing? The Zeniths had an ectogenic chamber aboard the ship. An updated version of the one you found me in. They must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? Hát gondolom összes a hackertől. Gondolom a hacker lopta el azt is nekik. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive. Pont Arisztotelész kell berakni, igen, amúgy. Those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database. Before Ted Pharaoh purged it. The Zeniths have a copy. Van egy második, hogy szopjanak le, tehát ez ennek minden megvan. Ez a fázenitesek elloptak minden cuccot, mindent lemásoltak és elvittek. Gondolod, lesz a játék lényege a végén, hogy meg kell szerezzük tőlük az Apollót. How did you escape the Zeniths? Before the Hades proving lab, I never thought I'd get away from them. Even if I were to run, I'd never survive on my own in the wilds. But then I saw you. And I thought that maybe you could help. Ez várható volt, igen. So when the Zeniths pinpointed Eleuthea's location in the biomedical research facility, I saw an opportunity. You said you saw an opportunity to escape when you went to capture Miért nem lehet egyben nyomni ezeket a szögeket? Miért kell félbe szakítani amúgy? Whenever I was taken out on a mission to recover a subordinate function, only one of the Zeniths would go with me. The one the rebels killed, outside the facility. Bane's dead? How did they bypass her shield? I'm looking at ez egy nagyon jó kérdés. You were talking about your escape? Valahogy átmentek a pajzsán és meghalt. I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbena long enough to seal myself in the ectogenic chamber, altering the facility's log so it appeared that there were only 236 containers. And the Gaia root kernel? I told them I could capture Eleuthia faster if I had it with me, and they believed me. Well done. Ez a másik érdekes, miért mindig leülnie újra. So you're dealing with the same Far Zenith people who once lived on Earth.
What else do you know about them? Csak 1000 éve They're some of the élnek, most bazd meg. affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. He's the one who decided to set up a base. The others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end they always do what he says. Eric, he's the one I fought back in the Hades proving lab. He enjoys hurting people. Yeah, I know. Hát ez live, miért lenne videó? Oda lenne írva, a videó lenne. Újrajátszás. Most játszom, hogy először a játékot, tehát most jött ki PC-re, ugye március 21-én jött ki PC-re, és most először játszok vele, úgyhogy... Nekem ez mind új még. Azért figyelek ennyire, hogy mit mondanak. Whenever I had to go on missions, I was transported inside of a Spectre drone. I couldn't see anything outside. But I did overhear the Zeniths talking de ezt szállítani is, na úgy fogunk bemenni a bázisukra, tuti. A perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine lures. Van egy földi bázisuk. What's inside the base? Pajzsal, meg mindennel, fasza. Shuttle back and forth to their ship in orbit. Plus infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Are there more Zeniths than the ones you met? I'm not sure. I suppose there must be more of them in the base or back on the ship. For all I know, there could be more of them out in space. Other survivors of the colony. Na az amúgy vicces, az hányan lennek azok életbe? You said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. What happened? All I was ever told was that a natural disaster forced them to leave Sirius. I've speculated that it was an extrasolar object or a cataclysmic seismic event. Or maybe even an abnormally violent coronal mass ejection from Sirius A. The Zeniths never told you any details. They said the only thing that mattered was that they survived. Miért mondanák el neki? Ők csak eszközként használják, hogy megszerezzék, ami kell nekik. Gondoltam, hogy nem fognak neki semmit elmondani, nem fog tudni semmit az ég egyáltalán, ami segít nekünk. But why? Why kill everyone just to take over? When they took me on missions with them, I saw how they butchered the tribal people we encountered. They didn't seem to care about a rejuvenated Earth, so I concluded that they must want a hard reboot of the system. Then they can redesign it to be exactly what they want. Szóval el akarják pusztítani az egész földet, hogy újraépítsék olyanra, amilyen nekik kell. Nekik legyen jó. És leszarják az összes most élő népet a bolygón? Fasza. The Zeniths needed Elizabeth's gene print to access Zero Dawn facilities. So they made you. Igen, hát ez várható volt. And you went along with it? They told me I was born to interface with the Zero Dawn system. When we reached Earth, I pieced together what must have happened to Gaia and her subordinate functions. That's when I started to realize I wasn't meant to fix Gaia. That they must have made me so I could do what their remote extinction signal failed to do. És ők küldték a jelet is, oké. For their own benefit. Ők küldték az extinction szignált. Már 5-ször. Ez már az 5. alkalom, ugye? So you know about the extinction signal? It was speculation, but the only logical conclusion why Gaia suddenly self-destructed after operating efficiently for centuries. Gaia would have only undertaken such a desperate course of action if it had detected a threat to life on Earth that was more dangerous than ceasing function altogether. I should have realized that she would also order the recreation of Elizabeth Sobek to rebuild her. Yeah, well, surprise. Ülj vissza, csak ülve tudsz beszélni. Alright. Hagyjuk pihenni, jó van. Do you want to come upstairs or so how long? Mi mennyi idő? Mi van? Miről beszélsz? You know, your plan. How long before Gaia's fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know? Optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Gaia's powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Gaia's still figuring out how to capture it. It's not confined to a single location, of course not! You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now. There was a mistake. De nem volt semmi tudás.
They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Gaia's using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Hey. Pánikroham van egy csajnak. Calm down. You're here now, right? So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. And given your state of progress, expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computer science. Igen, az a point, hogy ő tanult. Tehát ő tanult az Apollo bázisból, jóval többet tudna, mint Aloy. Talk to Gaia. I'll check on you later. How'd it go? Her injury's not that bad, but I think she regrets coming here. Feeling might be mutual. I'll come back later and talk to her. See if I can learn anything. Hát azért valaki tartsa rajta a szemét, mert nem százas. Olyan gizda a keze, az meg mindegyik karakternek amúgy, én nem tudom miért. Na jó, akkor még mielőtt beszélnénk Gaiával. Tartok egy vágószünetet és megpróbálom megjavítani a kibaszott szoftveremet, ami nem jelzi a YouTube chatet, csak a Twitch chatet valamiért. Hogy beszéltek ezek, mindegy. Úgyhogy egy pár perc és jövök vissza. Nem jó egér, másik egeret kell.